Játékmesék! Sziasztok, gyerekek! Építsünk most egy vízimalmot! Először is kell nekünk egy jó nagy teherautó. Mindjárt meg is látjátok, hogy minek. Ez egy óriási mérges vontató. Hatalmas súlyokat képes elmozdítani. De ehhez rengeteg üzemanyag kell neki. Gyorsan fel is töltjük. Már megyünk is, csak úgy a robog. Nézzétek, kijöttünk a hegyekbe. Mi ez itt? Egy patak és egy 1000 éves régi ház. Ezt a házat elbontjuk innen, és valami csodálatosat építünk a helyére. Egy igazi vízimalmot. Nézzétek, hatalmas hevederekkel és sodronyokkal rögzítjük a házat, és szerencsére sikerül egyben ráemelni a teherautóra. Így nem kell sokat kínlódni a bontással. Nagyon jó! Vigyed szépen, teherautó! Ezért kellett nekünk ez az óriás jármű. Meg is érdemli a mosást. Úgyni! Szépen tisztára! Meg is van! Nagyon jó munkát végeztél, vontató! Most, hogy ő eltakarította a nagyját, most már csak az apraját kell elvigyük. Ehhez kell nekünk egy hatalmas nagy konténer szállító autó. Látjátok, ez egy óriási konténer. Rengeteg shit belefér. Megtöltjük gyorsan őt is, mert hát levegővel senki nem megy. És már szágódunk is, amennyire tőlünk kitelik. Ki is érkeztünk, így már sokkal jobb, nincs itt a nagy házikó. Leengedjük szépen ezt a konténert, és beletöltjük az összes sittet. Kész is van, innen már csak építkezni kell. Te is megérdemled a mosást, nehogy kimaradj, hisz mindegyik bérelt autó tisztán kell visszaadni. Meg is van. Most pedig rengeteg építőanyagot a helyszínre kell vigyünk. Ehhez a legeslegjobb, ez a platós teherautó. Milyen vicces, csak ugye remeg, ahogy megy. Azért reméljük, sok mindent elbír. Wow! Nézzétek, mennyi téglát és követ hozott! Hát igen, legeslegelőször meg kell építsük az alapokat a mi gyönyörű vízimalmunkhoz. Kőből, betonból, téglából, ki miből akarja. A kis markoló pedig segít nekünk arra, hogy a patak medrét egy kicsit kiszélesítsük és oda tereljük a vizet. Ahova nekünk kell. Nagyon jó. Szép munkát végeztél te is. Gyerünk, lemossuk ezt a kis autót is. Úgy, szépen haladjunk a munkával. Nem késlekedhetünk, hisz a malomnak fel kell épülnie.
itt egy újabb teherautó, mondjuk ő egy kicsit nagyobb. Biztosan sokkal több mindent fogunk benne vinni? Lássuk csak! Látjátok? Neki hátul dupla tengelye van, ez azt jelenti, hogy nagyobb súlyt fog cipelni. Nem is késlekedhetünk. Gyerünk, megtöltjük és már indulás is dolgozni. Gyerünk! Hú, látjátok, milyen szép és széles lett a gát. Először építsük fel a gépházat. Ő lesz a meghajtott kerék. Itt fog az őrlés történni, hiszen egy vízimalom nagyon sok részből áll. Látjátok ott fenn azt a nagy fa háromszöget? Olyan, mint egy tölcsér. Abba fog bekerülni a liszt, és ott tudjuk megőrülni. Köszönjük szépen a munkádat, nagyon sok terhet cipeltél. A következőben megint csak egy nagy platós teherautó kell, de ő neki egy felépítményt, egy kalodát is teszünk, azért, hogy le ne tudjanak esni a szállítmányai. Gyerünk, haladjunk! Ő is kap egy kicsit inni. Üzemanyag, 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 mehet is. Rengeteg üzemanyagot elhasználunk egy építkezésnél. Lássuk, ő mit fog hozni. Aha, rengeteg faárút. Látjátok, ezért kellett a kaloda, ezért kellett a nagy felépítmény. Bizony, bizony, gyönyörű szép falakat építettünk. Szia, Dömper! Hoztál köveket? Fel is falasztunk. Bizonyám, a gipszkarton és a fa falazat nem a legjobb ide. Kell valami, ami ellenáll a víznek. Egy csöpp kis mosás, és már mehetünk is tovább. Nem sokára felépül és működésbe lép a gyönyörű vízimalmunk a hatalmas kerekével. Már egész épületnek néz ki. Lássuk csak, megint csak egy teherautó. Ez most egy kicsit kisebb. Most lehet, hogy nem viszünk olyan nehéz dolgot. Mindjárt majd látjuk, mi következik. Természetesen ő is kap egy kicsit inni. Haladjunk, haladjunk. Na most mi történik? Igen! Most pedig fel fogjuk építeni a tartószerkezetet, amire rákerül a hatalmas nagy vízimalomkerekünk. Már itt is hozza a daru. Emeld szépen a helyére. Gyerekek, ez csodálatos lesz, ha működni fog. Nézzétek csak, ott van már neki a vízlépcső is. Nagyon jó volt. Nagyon tetszik nekem ez a kis épület. Igazán csodálatos és rusztikus épület. Rég nem láttam már ilyet. Örülök, hogy ilyet építünk. Itt pedig van egy teherautónk, akinek van egy saját nagyon jó! Kész is van a darus teherautó. Gyere, te is kapsz egy kicsit inni. Nehogy azt mondd, hogy neked nem adunk. Meg is van. Mit fog emelni vajon ez a hatalmas daru? Aha!
a cserepeket és a tetőt hozta. Látjátok? Nagyon jó. Az egész malmot szépen felcserepezte, és felrakja az óriás tetőt is. Így nem kell a helyszínen kínlódni vele. Tetszik nekem. Hatékony munka. Így szeretem. Már majdnem kész is van. Lássuk, mi következik. Újból egy teherautó? Vajon mit fogunk vele szállítani? Na majd mindjárt ki is derül. Megtöltöttük. És most? Lássuk, hova döcög. Mit hozol nekünk? Hát persze, kimaradtak a nyílászárók, így ha esik az eső, be fog minden jönni az ablakon, és a szélben is, de így már nem. Szia kis dömper, aztán némi követ. Bizony, út is kell, valahogy el kell jutni a vízimalomhoz, a rengeteg lisztet másképpen, hogy tudnák elszállítani, és a búzát idehozni. Lesz ez. Nagyon jó kis malmot építünk. Igazán szép. Ez mi? Ez ismerős nekem. Úgy néz ki, mint egy aszfaltozó gép. Látjátok? Nagy nyitott kocsija van, mert hát ott igencsak meleg van. Az útnak szépen aládolgoztunk. És most pedig, amint feltöltöttük, jön az aszfaltozó gép. Gyerünk, már nagyon várnak. Gyerünk, itt is van. Tolasd be szépen hátra, és indulás! A forró aszfaltot elteríti egyenletesen és szépen. Tartós és jó útunk legyen. Hú, rajtad aztán ott maradt a rengeteg aszfalt. Nem baj, ez egy különleges oldóhab. Ez majd letakarít. Látod? Már sokkal jobb is. Mindjárt kész vagyunk. Mi kell még? Hát persze, az aszfaltot elterítettük, azt nem lehet csak úgy ott hagyni. Bizony, ezt le kell úthengerelni. Úgy lesz igazán tömör, tartós és ellenálló az utunk. De hát, ő is üzemanyaggal működik, ha csak nem elektromos, de ő nem. Gyerünk, menjünk gyorsan, még meleg az aszfalt. Gyere szépen, és már csak úgy tolja. Gyere. Vissza, beáll a helyére, és látjátok, még a színe is más. Kész is van. Haha, ügyes munkát végeztél. Hatalmas nagy hengerével bármikor bármit eltapos. Ha vizet tesznek bele, akkor pedig még jobb lesz. Kész is van. Mehetsz pihenni. Mi van még hátra? Mihez kell nekünk egy ilyen darus kocsi? Én szerintem ez nem csak egy szimpla és egyszerű kis vízimalom, hanem egy komplett látogatóközpont lesz. Ahhoz pedig
hogy a gyerekek boldogak és jól érezzék magukat a látogató központban, kell még valami? Itt van nekünk a kis patak, és a patakhoz tegyünk egy hidat, hogy a gyerekek a szüleikkel át tudjanak sétálni. Egyedül nem szabad, viszont nagyon jót lehet itt rajta mókázni, és nézni a gyönyörű, hatalmas kereket, ahogy éppen megindult! Hú, ez nekem nagyon tetszett! El is indították a kereket, és már működik is. Már csak a búzát kell hozni. És szépen őrni majd a lisztet. Azt is majd lehet nézni hatalmas kerekeivel. És utoljára, még egyszer összerakjuk a kis pick-upot. Mi kell nekünk a pick-uphoz? Itt fog nekünk hozni ez a kis autó. Érdekes. Ilyen pici autót még nem is használtunk ehhez az építkezéshez. Mit fog ő vajon hozni? Hát, persze! A kertész jött vele, kihozza a füvet, a szegőköveket és a gyönyörű virágokat. Így igazán meseszép lett a mi kis kirándulóközpontunk. Nagyon jó! Köszönjük szépen! Mindenki csodálatos munkát végzett. Ennyi volt hát ez a mese. Nézzétek meg a játékmesét, további epizódjait is, és ne felejtsetek el feliratkozni. Pápá, és viszlát! Játékmesék!